Az ego igazából, az a cím, az később jött elő, mert szeretek egyszerűsíteni dolgokat, és igazából egy jó címnek gondolom, mert nem kellett sokat gondolkozni, mert alapvetően úgy láttam, hogy arról szól, hogy valaki nagyon védi az énjét. Miután láttam ezt másokban, még magamat is nagyon elkezdtem vizsgálni, és ugyanúgy láttam magamba, és most is úgy vagyok, mint ma, amikor egy picit dühös lettem a folyamatban az eltört üveg miatt, az egyik képnek eltört az üvege. Észrevettem, hogy így robbantam, és gondoltam, hát én igazából nem másokra haragszom, én csak most itt kiadom másokon, de én magamra haragszok. És ezt szeretném így előadni ebben az egész kiállításban, az egész témában, hogy vizsgáljuk meg ezt az egészet. És hogyha ebbe a belenézésbe, vagy vizsgálatba belemegyünk, belefektettünk egy pici időt, akkor segít megérteni, hogy milyen sérelmek vannak belül nekünk, önmagunkban. Hát mondanám azt a szót, hogy változtatni, de nem egészen az a lényege, inkább az, hogy gyógyítani magunkat, egy picit jobban odafigyelni, hogy vegyük észre, egy tükröt tenni magunk elé. Ez nekem egy nagyon fontos kiállítás. Nem gondoltam, hogy az lesz, de az, mert nagyon nem csak idő, nem csak erő, hanem a lelkem benne van. Ez nem csak alkotásról szól. Mindegyik darab, ami ebben a sorozatban van, az igen rólam szól, de inkább az, hogy milyen állapotban voltam, mert így tudtam igazából őszintén kiadni magamból ezeket a témákat. Például a nagy festményem, amit elsőnek alkottam, az pont arról szól, a kevésségről, az arroganciáról, amiben van sok jó, pozitív is, mert jó büszke lenni magadra, jó értékelni a jókat magadba, és az nem árt, hogyha ezt így egy picit magunkban megünnepeljük. De akkor változik csúfra, vagy nem olyan jó dologra, amikor mások felé rakjuk magunkat, és másokat magunk alá. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Szent Andrássy Galériában Farkas Noémi kiállításán. És a cím a kiállításoknak Ego. Kezdjük! Félelem, önbizalom hiány, sérültség, fájdalom, hiány, féltékenység, szorongás, depresszió, nehézség, elfojtás, elnyomás, megalázottság, gúny, dű, elveszettség, szegénység, éhesség, elítélt, ítéletek, feltételek, elvárások, nyomás, bűntudat, fáradtság, kétség, csalódás, bosszú, büszkeség, kevésség, vágy, szenvedély, szerelem, szeretet, nyugalom, harc, irigység, zűrzavar, bizonytalanság, elszántság. Ezek mind a lelki sérelmek, ami történt a múltunkban, hogy nevelve lettünk, csalódások, ilyesmi. De nem kell sokat róla beszélni, azt szeretném, hogy ez látszódjon a képekben. Lehet, hogy nem szabadna most így mondani, mert lehet, hogy csak azt fogják emberek így megjegyezni, hogy jaj, de beképzelt ez a Noémi, de nem beképzelt vagyok, inkább látom azt, hogy van egy határ, amin nem szabad túllépni, mert ez egész művész szót nem szeretem, egy picit kényelmetlen vagyok tőle, mert amikor hallom azt a szavat, hogy művész, én arra gondolok, hogy valaki nagyon-nagyon tudja, amit csinál, hogy egy profi, hogy egy csoda ember. Úgyhogy inkább így viccesen mondom, egy bűvész vagyok. Mert mondom, hogy én nem gondoltam, hogy ez valami nagy, én csak őszintén csinálom, amit csinálok, mert nem tudom máshogy. Úgy ébredek minden reggel, hogy nekiállok festeni, és úgy fekszek le, hogy nem tudok aludni azért, mert csak arról gondolok, hogy fogom folytatni. Hála Isten, hála NK-nak, nem mint hogyha egy hirdető vagyok, vagy ilyesmi, de
hála annak, hogy egyáltalán kaptam egy olyan lehetőséget, hogy azokat az anyagokat, amikhez másképp nem tudtam volna hozzáférni, hogy ennyi festék, olajfesték, de drága az olajfesték, az ecsetek, a vászon, az is de nagyon drága, és mindig a nagyokban álmodtam. Úgyhogy itt van, meg tud valósulni, és mondom, hogy még lesz több, és ez a munka, ez a kemény munka, ez fog folytatódni, csak egy lassabb, nyugodtabb tempóban, nem úgy, hogy meghalok közben, mert majdnem meghaltam, úgy éreztem, annyira túlhajtottam magamat.